Egy régi hagyományt elevenítettek fel a közelmúltban 3 település összefogásával. Szent Ivánon, Solymáron és Vörösváron egyaránt fellelhető a rózsaesküvő hagyománya. Mindhárom településen élnek rózsamennyasszonyok leszármazottai. A rózsaesküvőkről, a karácsonyi családról és a rózsapárokról emlékeztek meg Solymáron április 28-án egész délutános programsorozat keretében. Természetesen az eseményen stábunk is ott járt, erről készült összefoglalónk következik. A solymári templomban kezdődött az ünnepélyes megemlékezés, ahol Jablonkai Mária, a helytörténeti gyűjtemény vezetője köszöntötte a megjelenteket, akik voltak is szép számmal. Jöttek érdeklődők Szent Ivánról, Vörösvárról és persze Solymáról is. Ez a 3 település volt ugyanis érintett a rózsaesküvők hagyományában, a mostani ünnepség pedig közös összefogással jött létre. Eljöttek olyanok is, akik az egykori rózsamennyasszonyok valamelyikének a leszármazottai, és virágot helyeztek el gróf Karácsonyi Jenő sírjánál, hiszen a rózsaesküvők hagyománya a Karácsonyi család nevéhez fűződik, kiknek ezen a 3 településen is voltak birtokaik. Gróf Karácsonyi Guido 1882-ben tett egy felajánlást. Az 1868-ban megjelent Szentek élete című könyvben olvasott Szent Medard püspök és hitvalló történetéről és a rózsa ünnepről. E történet hatott rá példájával. A felajánlás megtételére az alkalmat Rudolf trónörökesnek, Ferenc József császár és király fiának, a belga Stefánia főhercegnővel kötött esküvője adta. Ennek emlékére 20 000 forint értékű alapítványt tett, hogy annak kamataiból minden évben rózsaünnepei tartsanak a vörösvári uradalom soron következő falujában, és ott a legméltóbb leánynak tekintélyes értékű erénydíjat adjanak át. Erkölcsös, s jómaga viseletű, a magyar nyelvben jártas, római katolikus 17-19 éves hajadonoknak lesz kiadva a jutalom. A méltó hajadont a községi előjáróság terjeszti fel, áll a solymári História Domusban. A 3 szomszédos falu hajadonjai közül Erdődy grófnő által kiválasztott első leány a solymári Taller Borbála volt. Az ünnepség a művelődési házban folytatódott, ahol mindhárom település tánccsoportja adott egy kis ízelítő táncukból, majd Fogarasi Attila, vörösvári helytörténész, tanár, újságíró tartott 2 előadást a Karácsonyi családról, utána pedig dr. Mirk Mária, a Szent Iváni Német Nemzetiségi Önkormányzat elnöke beszélt a rózsaesküvőkről.
Nagyon, nagyon kedves és nagyon jószívű ember volt, mindenki szerette, nagy szegénységben halt meg az 1860-as években, 1964-ben. Szokták mondani, még a kommunisták se bántották, mert ők is tisztelték benne az embert. Elvileg nekem kellett volna ismernem, de nem találkoztam vele, nem emlékszem rá. Néhány kép róla. Itt Gróf Karácsonyi Jenő temetésén, itt a húga, nem, nővére, bocsánat. Itt ő maga, édesanyja és Gróf Keglevics Gyula, az édesapja. Egy vörösalji vonatkozású kép, a polgári iskola 10 éves évfordulóján, 1934-ben egy rendezvényt tartottak, zászlóavatást, de a háttérben nem a polgári iskola van, hanem ez a templomtéri iskola. Egy nagyon érdekes kép, mintha egy kicsit már kinőtte volna ezt az egyenruhát, ugye a máltai lovagrend egyenruháját, pocakos, köpcös ember, kopaszodó, kinézete talán nem túl megnyerő, de nagyon, nagyon kedves, helyes ember volt, mindenki kedvelte. Az intézőjének az esküvőjét láthatjuk most, Gyurkó Péter esküvőjét. Amit már nem láthatunk, ez a lépcső és ez a terasz, ez a bányatiszti háznak a volt teraszos lépcsője, amit lebontottak, illetve beépítettek, úgyhogy hűlt helye. Ma a napos oldal szociális otthon van itt. Ezt a kitüntetést tudva levőleg gróf Karácsonyi Guidó bőkezűsége tette lehetővé, kinek 20 000 forintos alapítványa, melynek kamataiból évenként a nevezett 3 uradalomnak egy-egy erényes, szegény sorsú hajadona házasítatik ki. Ez évben másodszor lett a néhai kegyes patronus céljaihoz híven felhasználva. A nevezés, a jelölésben ilyen nyelvbotlás megesik, amikor a lóversenyekről és a rózsakoszorúzásról csak nem egy füst alatt kell referálni. Ezúttal is Solymár győzött. Aminek oka lehet egyrészt az is, hogy Solymárra nem jár annyi nyalka-baka übungsmarsolni, mint Vörösvárra. De másrészt, és speciálisabban az, hogy a Szent Iváni jelölésben a kiházasítási díj jelenlegi adományozója, gróf Karácsonyi Kamilló formahibát fedezett fel, mert az elöljáróság nem hívta meg az alapító levélben kikötött ama bizonyos matrónát, akinek a tiszte konstatálni, hogy a leányzóról semmiféle pletyka nem jár a faluban. A délután a helytörténeti gyűjtemény udvarán ért véget, ahol környékbeli vállalkozók jóvoltából finomságokat ehettek, ihattak a vendégek, és megtekinthették a rózsaesküvőkről szóló kiállítást is. A kiállítás a hónap végéig még látható a solymári helytörténeti gyűjteményben.